So I'm happy to be here in Budapest. Nagyon örülök, hogy itt lehetek ma Budapesten. On a very special day. És ez egy nagyon különleges nap számomra. It's been now 30 years since I began my research. Most van 30 éve annak pontosan, hogy elkezdtem a kutatásaimat. When I was a young man of 28 years. Amikor ugye 28 éves voltam. So hopefully the program is working for me. Tehát úgy néz ki, hogy ez a program ez számomra is bevált. So today I'm 58. Tehát ma vagyok 58 éves pont ma. And I'm looking forward to many more years. És még így szeretném folytatni egy jó pár évig. And I know many people around the world are watching. És tudom, hogy nagyon sok ember figyel engem világszerte. What I eat, what I drink, wherever I go. Ja, mit eszem, mit iszom, bárhova is megyek, mindenki figyelnek. I know that we have a diverse crowd here. Tudom, hogy nagyon sokféle ember ül itt ma ebben a hallgatóságban. And I think several countries are represented. Sőt, több országból jöttek el ma hozzánk. And different cultures. Más kultúrák. Different lifestyles, different diets. Más étkezési szokások és életmód. Different education. Tehát más háttér, más tudás. Some medical doctors, some naturopathic doctors. Vannak itt orvosok, vannak itt természetgyógyászok. So tonight, rather than thinking outside the box, tehát ma ahelyett, hogy valami teljesen új dolgot próbálnék itt elmondani, I would like you to make your box maybe just a little bit bigger. Szeretném, hogy a ti saját gondolkodásotokat csak egy picit tágítsatok. So keep what you have. Legyen az tartsátok meg, amivel már rendelkeztek tudásban. And allow me to share information with you that may make your box a bigger box to help your clients and your patients. Csak annyit engedjetek meg nekem, hogy ez az információ, amit én szeretnék átadni, az is beleférjen. Lehet, hogy egy kicsit növelni kell a doboz méretét, de így tudtok segíteni talán a klienseiteknek. So my intention is to add to what you already know and to help you in understanding this new way of thinking, this new way of living, this new way of eating. Nekem csak az a szándékom, hogy segítsek abban, hogy jobban rálássatok erre az új étkezési módra, gondolkodásmódra, életmódra, ennyi. Now the title of tonight's discussion is the alkaline pH of the body. Tehát a mai beszélgetésünknek tulajdonképpen egy címe az az, hogy a test lugos pH értéke. And the key to sustainable energy and the prevention of disease. És a kulcs a tartós energiaszinthez és a betegségek megelőzéséhez. When I wrote the book Sick and Tired, I began with a premise. Amikor megírtam a Fáradtan és betegen című könyvemet, akkor egy előfeltételezésem volt egy alapelvem. And keep in mind, this is 20 years ago. És ne felejtsük el, hogy ez 20 évvel ezelőtt volt. So this was quite challenging for most. Tehát a legtöbb ember számára ez valami nagyon új volt, vagy kihívást jelentett gondolat. And even today it may be challenging for some. És még az is lehetséges, hogy néhányaknak még ez ma is új és szokatlan. The premise is this, that there is only one health. Tehát ez az alapelv, csak egyfajta egészség létezik. Not many healths. Nem többfajta egészségi állapot. And there's only one disease or disease. És egyfajta testi rossz működés vagy betegség. Not the plurality or diseases. Tehát nem többes számban, nem sokféle betegség. I describe this one sickness or one disease. Én leírtam ezt az egyetlen betegség, egyetlen probléma dolgot. As the over-acidification of the blood and then tissues. Aként, hogy ez tulajdonképpen nem más, mint a szöveteknek, és először is a vérnek, és aztán a szöveteknek a túlzott savassága. That leads to what I refer to as latent tissue acidosis. Ami tulajdonképpen ahhoz vezet, amit úgy nevezünk, hogy látens, azaz lappangó szöveti elsavasodás. Now, for medical doctors, they are taught in medical school compensated acidosis and decompensated acidosis. Tehát az orvosok tulajdonképpen az orvosegyetemen olyasmiről beszélnek, hogy kompenzált, meg nem kompenzált savasodás vagy acidózis. And this is in response to the body trying to maintain its alkaline design. De ez nem más, mint a szervezet válasza arra, hogy megpróbálja valahogy fenntartani a lugos szervezeti állapotot.
In latent tissue acidosis, the pH of the blood is perfectly balanced at 7.365 to 7.4. Tehát amikor ez a bizonyos lappangó szöveti acidózis vagy savasodás bekövetkezik, akkor a vér még teljesen rendben van, tehát 7,365-től 7,4-ig pH értéken van. But the acidity of the tissues is declining, or the alkalinity of the tissues is declining. De viszont a szöveteknek a lugossága az már csökken és romlik. This declining acidity can be measured by testing urine pH. Ezt a bizonyos romló szöveti lugosságot meg lehet mérni úgy is, áttételesen, hogy az ember megméri a vizeletnek a pH-ját. By testing the pH of the sweat. Azon kívül az izzadságnak a pH-ját is ugyanúgy meg lehet mérni. By testing lymphatic fluids. És a nyirok nedveknek a lugosságát is meg lehet mérni. And is represented in what I believe all disease from what I refer to as stage 1 acidosis up to stage 7 acidosis, which I will introduce you to. És ezeket úgy lehet kifejezni tulajdonképpen ezeket az állapotokat, amit én úgy nevezek, hogy 1-es stádiumú szöveti elsavasodástól egészen a 7-es stádiumú szöveti elsavasodásig, amelyeket majd részletesen át fogunk tekinteni ma. The blood has to maintain its integrity, its delicate pH at 7.365. De az biztos, hogy a vérnek meg kell maradnia annál a bizonyos, nagyon kényes pH egyensúly állapotba, ami 7,365. If the body is not removing acids through the 4 channels of elimination, urination, perspiration, defecation, or respiration, hogyha a test, a szervezet már nem tudja a normál csatornákon keresztül a savakat eltávolítani, és ezek az állapot, vagy ezek a csatornák, ezek ugye a légzés, széklet, vizelet és az izzadság. Then 4 types of acids. Gastrointestinal or dietary acid. Van 4 féle sav, tulajdonképpen az étrendből származó savak. Metabolic acid. Az anyagcseréből adódó savak. Environmental acid. Amelyek a környezetből érkeznek, azok a savak. And cellular acids. És bizonyos ilyen szöveti savak. From the breakdown of cells and tissues. Amelyek abból képződnek, hogy ahogyan a szövetek lebomlanak, a sejtek lebomlanak. These acids are eliminated into the connective tissue. Ezek a savak bekerülnek a kötőszövetekbe. Which I call the acid catchers. Amelyeket úgy nevezek, hogy savhalászok. For an athlete, this is the reason for all sports injury. Tulajdonképpen a sportolók esetében ez minden, ami a sportsérüléseket okozza. The metabolic acids are not properly eliminated. Az anyagcsere folyamatokból származó savakat nem lehet elég gyorsan és elég hatékonyan kiüríteni. And are taken up into the connective tissue. Bekerülnek a kötőszövetekbe. Into the muscle. Be az izmokba. This causes stage 3, stage 4 acidosis or irritation or inflammation. Ez 3-as és 4-es típus stádiumú savasodást okoz, ami gyakorlatilag gyulladásokat jelent és irritációt. There is no sensitivity, there is no inflammation, there is no pain without a dietary or metabolic acid. Nincs tulajdonképpen gyulladás, nincs irritáció, anélkül, hogy megelőzőleg már jelenne lennének ezek a bizonyos anyagcseré folyamatok által létrejött savak. This I refer then to as latent tissue acidosis. És erre utalok úgy, amit úgy nevezek, hogy látens, azaz lappangó szöveti elsavasodás. If the acidity continues, hogyha ez az elsavasodási folyamat még tovább folytatódik, the blood will respond by pulling calcium or magnesium ions from other tissue. Erre úgy válaszol a szervezet, hogy a vér kálcium és magnézium ionokat hoz el, vagy lop el, rabol el a szövetekből. In serological studies we can see then increases in calcium leading to hypercalcemia in the blood. Ezt például úgy láthatjuk kísérletekben, hogy a vérnek a kálcium szintje megnövekszik. And an increase of pH from 7.365 to 7.4 to 7.5. És azt lehet látni, hogy a vérnek a pH-ja normális 7,365-ről fölmegy 7,4-7,5-ig is. This is a marker when we see compensated acidosis in the blood, that the blood is trying to purify itself by throwing acidity out into the tissues and pulling alkalinity into the blood.
Ez pedig nem jelent mást, mint hogy a szervezet úgy próbál védekezni, hogy behúz lugosító ionokat a vérbe, és próbálja a kötőszövetekbe kinyomni a savasságot, a savakat. Compensated acidosis simply, or a state of alkalosis in the body fluids, is a state of tissue acidosis. Tulajdonképpen ez a bizonyos kompenzált elsavasodás, ez semmi más nem jelent, mint hogy a szervezet igyekszik valahogy megoldani a problémát, és nem másra utal, mint arra, hogy ez a bizonyos lappangó szöveti elsavasodás már beállt. And a marker for a cancerous condition. És ez már előjelez egy rákos állapotot. The reverse is then true when the body runs out of alkaline buffers. De ennek a megfordítottja is igaz, amikor a szervezetnek már nincs több tartaléka, lugos tartaléka. Trying to maintain the alkaline design of the blood. Mivel megpróbálta már ezt felhasználni, ami volt, arra, hogy föntartsa a vérnek a pH egyensúlyát. We see a shift from compensated acidosis to decompensated acidosis. Na, ekkor történik az, hogy a bizonyos kompenzált elsavasodásból lesz a nem kompenzált elsavasodás. Now we see a blood pH running from 7.365 to 7.3 and to 7.2. És ilyenkor azt látjuk, hogy a vérnek a pH-ja hirtelen nem, hogy nőne, hanem már leesik egészen 7,3-ra, sőt 7,2-re is. We see this in all cases of cancer. Minden rákos megbetegedés esetében pontosan azt látjuk. Where there is tissue wasting. Amikor azt látjuk, hogy már a szövetek pusztulnak. And the body is pulling alkalinity into the blood. A test megpróbálja a vérbe behúzni a lugosító anyagokat. To maintain the integrity of the alkaline integrity of the blood. Hogy megpróbálja megőrizni a saját lugos egyensúly állapotát. One of the things that we're doing is we are infusing 5% concentrations of sodium bicarbonate directly into the bloodstream. Amit megpróbáltunk csinálni az az, hogy direkt beinjekciózunk a vérbe gyakorlatilag szódabikarbonátnak egy 5%-os oldatát. When you begin to force alkalinity, you will see a dramatic shift in your patient. Amikor az ember forszírozza azt, vagy erőszakolja, hogy a lugos kémhatást elérje, akkor a páciensekben egy drámai fordulat következik be a páciensek állapotában. The need for insulin, the need for morphine. Tehát a szükséglet arra, hogy inzulint adjanak be, vagy morfimot. The need for oxycontin. Oxycontin, ez egy fájdalom. Painkillers. Igen. Yeah. Tehát akkor az, hogy fájdalomcsillapítót kapjon például a rákos beteg, will significantly be reduced or eliminated completely. Nagyon jelentősen csökkent tehát az ilyen irányú igény, vagy teljesen meg is szűnik. And rather than add to the already acidic toxic effects of acidosis with painkillers or other medications, és ahelyett, hogy még megtetéznénk a már elsavasodott állapotot azzal, hogy további gyógyszereket, fájdalomcsillapítókat juttatnánk a szervezetbe, I realized that when the body is sick, hogy amikor a test beteg, it's in a state of systemic acidosis, akkor tulajdonképpen az egész szervezet, az összes szervrendszer el van savasodva. That has localized at the weakest parts of the body. De azt látjuk, hogy ez az egész állapot a szervezetnek a leggyengébb pontján ütközik ki igazán. For a woman, if it's the breast tissue, tehát hogyha egy nőnél például ez a mellszövet, such as a inflammatory carcinoma, például egy karcioma, ami éppen gyulladásban van, where there's no tumor, amikor még nincs tumor, this is the expression of systemic acidosis that is localized to the breast. Ez tulajdonképpen egy kifejeződés annak, hogy az egész szervezet el van savasodva, de egy bizonyos ponton jelenik meg, és ez a mellszövet. The body is in latent tissue acidosis. A szervezet már ugye lappangó szöveti elsavasodás állapotában van. And possibly compensated acidosis with the pH of the blood going up to 7.4, even 7.5. És ez is lehet, hogy a vér esetében azt látjuk, hogy már ez a bizonyos kompenzált acidózis állt be, tehát a vérnek magasabb lesz a pH értéke, 7,4-7,5, mint aminek kellene lennie. We can then begin infusions, intravenous infusions of sodium bicarbonate. Ekkor kezdjük el a szódabikarbona oldatnak az infúzióban történő beadását. If this is not possible, then we do oral
Hogyha ez nem lehetséges, akkor szájon át szedetjük be. And we also do this rectally. És beöntés formájában is. We can also localize through injection, not in the tumor, if there is a tumor, but around the tumor. És úgy is megoldható ez a dolog, például, hogyha egy tumorról beszélünk, hogy nem bele a tumorba injekciózzuk ezt az oldatot, hanem körül injekciózzuk a tumort. With 4 injections 5 szúrással around the tumor, a tumor körül, to neutralize the acidic pool, hogy meg tudjuk, tehát a közömbösítő, egy ilyen közömbösítő anyaggal vegyük körül a tumort, of most likely lactic acid, ami nem hiszük, hogy más, mint a tejsav, ami ott van, of which the tumor sits in. amiben csücsül ez a bizonyos tumor. This will neutralize the acids in a particular area. Ez egy bizonyos helyen, egy bizonyos területen fogja közömbösíteni a savas állapotot. It will begin the process of crystallization. Elkezdődik egy ilyen kristályosodási folyamat. The tumor will become hard. A tumor megkeményedik. And angiogenesis will be suppressed. És nem fog tovább tudni növekedni. És az érképződés? Lecsökken. Tehát akkor az érképződés gyakorlatilag egyre alacsonyabb szintre kerül. Now I am assuming that you know something about pH. Én azt feltételezem, hogy mindenki itt a teremben tud valamit a pH-ról. But a question comes up, and we hear this many times from other patients. De azért egy kérdés általában fel szokott merülni, és ezt sokszor halljuk a betegektől. When they're asking their oncologist, amikor megkérdezik az onkológust, or their endocrinologist, vagy az endokrinológust, for diabetes or cancer, a diabétesszel, tehát a cukorbetegséggel vagy a rákkal kapcsolatban. Does diet have anything to do with this? Megkérdezik egyszerűen, hogy vajon az étrendnek van ehhez az állapotomhoz köze? No, I'm sure it's not the case here in Hungary. Hát lehetséges, hogy Magyarországon nem ez van. So I would never say that you would say this. Én nem mondanám, hogy bármikor is ezt mondjátok. But in the United States, de az Egyesült Államokban, generally speaking, általánosságban beszélve, medical doctors will generally say, you can eat whatever you want. Azt mondják az orvosok ilyen esetben, hogy hát bármit megehet, amit csak kíván. There is no connection between what you eat and the disease. Nincs kapcsolata között, hogy mit fogyaszt el, mit eszik meg, és a betegsége között. Well, I don't understand this. Én nem igazán értem ezt a hozzáállást. I mean, we know that a particular lifestyle, such as smoking, pontosan tudjuk, hogy egy bizonyos életmód, például éppenséggel a dohányzás, is a risk factor for lung cancer. Az a tüdőráknak az egyik rizikófaktora. The World Health Organization has done a 10-year study. Az egészségügyi világszervezet 10 éves tanulmányát hozta nyilvánosságra. Showing specific foods. Meg kimutatva, hogy bizonyos ételek that cause specific cancerous conditions. Pont bizonyos típusú rákos megbetegedéseket okoznak. Yeah. In the United States, az Egyesült Államokban, those who have the highest incidence of colon cancer, a legtöbb, tehát akiknél a leggyakrabban fordul elő a vastagbélrák, are those whose diet is primarily or in the majority animal protein. Ez pontosan azoknál következik be, akiknek az étrendje legnagyobb részt állati fehérjékből áll. For those who are having challenges or cancerous conditions of the breast or the prostate, azoknál pedig, akik mellrákos állapotokba jutnak, vagy prostatarákkal küzdködnek. This is a result connected to dairy products. Ez direkt módon összefüggésbe hozható a tejtermékekkel. And bread. És a kenyérfogyasztással. In fact, I like bread. Tulajdonképpen én is szeretem a kenyeret. I had a piece of bread today. Ma is ettem egy kis szeletet. But it was yeast, maybe yeast-free, I hope. Whole bread, not bleached flour, white flour. Reméljük, hogy ez élesztőmentes volt, és azt is reméljük, hogy nem sima lisztből készült, fehér lisztből, hanem teljes kiörlésűből. But there are correlations between bread and breast cancer. De összefüggést figyeltek meg a kenyérfogyasztás és a mellrák között. Now I'm going to explain many things, and I know that we have only a few hours together, and but there are two
points that is the foundation of my work. Tudom, hogy itt nagyon sokáig magyarázhatnék, azt is tudom, hogy csak kevés időnk van együtt, egy néhány óránk, amit itt együtt tölthetünk, de két olyan dolog van, amivel el szeretném kezdeni, mert ez az alapja mindennek. And since, not my words, but other doctors who work for me, és nem az én szavaimmal, hanem olyan orvosoknak a szavaival élve, akik velem együtt dolgoznak. They have said this. Ezt mondták. This is Dr. Neil Solomon, who was the head of Johns Hopkins. Tehát ez Dr. Neil Solomon, aki a John Hopkins Egyetemnek volt a feje. Was President Nixon's nominee for Surgeon General. És Nixon elnök őt akarta megválasztani egy kulcspozícióba, kormányzati pozícióba. We serve on a committee for healthy communities for the United Nations. Együtt mind a ketten tagjai vagyunk egy olyan bizottságnak, amelyet az Egyesült Nemzetek Szövetsége működtet, ilyen egészségügyi bizottság. He said this about my research. Ezt mondta kutatásaimról. If Dr. Young's theories can be proven, hogyha Dr. Young elméletei bebizonyosodnak, they will revolutionize the biology and medical world as we know it today. Akkor ezek az elméletek forradalmasítani fogják a biológiát és az orvostudományt, ahogy azt ma ismerjük. Okay, here it is simply. Itt van ez egyszerűen. Bacteria is born in us and from us. A baktériumok bennünk és belőlünk születnek. Strep, staph, anthrax, E. coli. Különböző baktériumtípusok. Comes from within, not from without. Belülről jönnek kifelé, nem pedig kívülről kerülnek belénk. When you have the deterioration or the acidification of the tissue, amikor a szövetek elsavasodnak és aztán széthullanak, the tissue has to adapt to the environment. Akkor a körülvevő szövet muszáj, hogy a környezetéhez valamilyen módon idomuljon. This is what I refer to as body warming. Ezt nevezem én úgy, hogy testfelmelegedés. You know this word, body warming? Ismeritek ezt, hogy testi felmelegedés? I'll give you another word. Adok egy másikat. Global warming. You know this word? A globális felmelegedést azt mindenki ismeri. What does global warming have to do with acidity? Mi a köze vajon a savasságnak, vagy a savaknak a globális felmelegedéshez? It has everything to do with acidity. Minden, tehát abszolút köze van. What does body warming have to do with acidity? És vajon a test felmelegedésnek mi köze van a savassághoz? It has everything to do with acidity. Nagyon sok köze van. What we view then in the macro world, amit látunk a makrovilágban, is the same thing I've been viewing for the last 30 years at the micro world. Az teljesen ugyanaz, amit én megfigyeltem a mikrovilágban, a sejtek szintjén az elmúlt 30 évben. I am watching the deterioration and transformation of body cells. Megfigyelem a test sejtjének leépülését és átalakulását. Becoming bacteria in the first phase. Először is baktériummá válnak. Yeast in the second phase. Élesztőgombává a második Mold fázisban. in the third phase. Penészgombává a harmadik before it fázisban. completely breaks down into these small anatomical elements. Mielőtt a legkisebb anatómiai elemekké lebomlanának. Theoretically either to be eliminated by the body, és elméletileg ilyenkor a szervezet ezt vagy kiüríti, or incorporated into the regeneration of new cells. Vagy más sejteknek az újra termelésének a folyamatához használja föl ezeket. This takes the germ theory and throws it on its back. Tehát ez a baktérium teóriát ezt teljesen, hogy mondjam, tacsra teszi. For in the treatment of any infectious condition then, bármilyen fertőzött állapotnak a kialakulásához, I had to come up with a new word. Kellett, hogy legyen egy új szavam. Because it was not an infection which gave rise to the etiology that something from the outside was coming on into the inside. Hisz nem az volt a helyzet már, hogy az ember megfertőződött valamitől, ami kívülről bekerült a szervezetébe. But I realized at a moment that it was not the infection. Aztán rájöttem, hogy tulajdonképpen nem a fertőzés itt a lényeg. Or the outside invasion of some microform. Vagy ez nem az a lényeg, hogy valami külső támadó támadja a szervezetet. But a compromise in the alkaline environment,
hanem az itt a lényeg, hogy valahogy megsérült ez a belső lugos környezete a szervezetnek. And what I was viewing was an outfectious state. És amit láttam, az nem egy megfertőződés kívülről, hanem tehát egy belülről kifele menő fertőzés. So an infection in reality is an outfection, not an infection. Tehát valójában ugye egy fertőzés az nem abból áll, hogy az ember elkap valamit, hanem hogy belül kifejleszt valamit. Well, why is this significant? Mi ennek a jelentősége? Because it takes the focus off the cell and puts the focus on the environment around the cell. Ennek az a jelentősége, hogy levesszük a figyelmünknek a nagy részét a sejtről, és áttesszük arra, hogy mi veszik körül a sejteket. Whether I'm talking to doctors in Beijing, Teljesen mindegy, hogy Kínában beszélek orvosokkal, or in Boston at Harvard, vagy Bostonban, Harvardon. This is very new for them. Ez valahogy új nekik. But if you put on your common sense hat, De hogyha az ember fölteszi azt a sapkáját, amire az van írva, hogy józan paraszt ész, this etiology that disease is born in us and from us, akkor ez az ideológia, vagy az elképzelés, hogy a betegség az bennünk, belőlünk születik, from our own personal lifestyle and dietary choices, mégpedig a saját életvezetésünknek és a saját étrendi választásainknak a következményeként, puts responsibility back on the individual patient person, abban a pillanatban a felelősség visszakerül a személyre, az egyénre. and then as a practitioner, as a doctor, És mint orvos, mint gyakorló orvos, helping that patient, whether it's tinnitus or whether it's cancerous condition, to take responsibility for their lifestyle and dietary choices. Orvosként azt mondhatjuk, hogy teljesen mindegy, hogy mi az állapot, lehet az rák, az ő étrendjének és életmódjának a következménye az, hogy jobbra fordul, vagy nem fordul jobbra az állapota. From ringing in the ears to cancerous breast to an acidic prostate, these are not things that you get, these are things that you do. Tehát akár az van, hogy az embernek csöng a füle, akár rákos lesz, akár a prostatájával van probléma, ez mind-mind annak a következménye, amit csinálunk, és nem pedig elkapjuk ezeket a dolgokat, és nem megtörténnek valahogy velünk megmagyarázhatatlanul. So this is what I've been up to for the last 30 years. Tehát pontosan erről szólt az életem az elmúlt 30 évben. As Dr. PH-csoda would say, after 40,000 blood samples, over 20,000 patients, in over 72 different countries. Tehát ahogyan egy orvos mondta, 20,000 vérminta és 40,000 páciens után, és miután 20 országban voltam. These are the two foundational theories. Ez a két alapvető elképzelés. Summarizing 30 years of research. 30 év összefoglalásaként, összegzéseként. The human body is alkaline by design. Az emberi test lugos állapotú, úgy van megszerkesztve, hogy olyan legyen. Every part of the body, from your urine to your tears to your sweat to the interstitial fluids to the blood serum, all should be in an alkaline state. Minden a szervezetben, a könyvtől az izzadságig, a vérig, a nyirokrendszerig, mindennek lugos állapotban kell lennie. And can be controlled with lifestyle and dietary choice. És ezt meg lehet oldani, lehet irányítani az életmód által és az étrendi választásaink által. If you have an acidic meal of animal protein and a glass of wine or a beer, ha az ember eszik valami olyat, amiben állati fehérje van, és utána ráiszik egy kis pohár bort, the effects of that are shown in the morning pH urine. Ez már is feltűnik a reggeli vizeletnek a pH értékében. What is currently acceptable as urine pH is somewhere between 5.5 to 7.5. Tehát jelen pillanatban azt tartják normálisnak, hogyha a reggeli vizeletnek a pH-ja az olyan 5,5 és 7,5 között van valahol. In my world, nothing below 7.2 on urine pH is acceptable. Számomra az én világomban semmi, ami 7,2 alatt van reggeli vizelet pH-ként nem elfogadható. The urine is not a product of the blood, but it is a product of the tissues. A vizelet az tulajdonképpen nem a vérnek valamifajta produktuma, hanem a szöveteknek. It is the best controlled way to test, for the patient to test, much like doing a birth control test, for managing tissue pH.
Ez a legjobb módja, a leginkább kontrollálható módja annak, hogy meg tudjuk mérni a szöveteknek a pH értékét, kb. Olyan, mint egy terhességi teszt a terhesség megállapítására. So the first foundational principle is the body is alkaline by design. Tehát a legfontosabb és elsődleges megállapításom az az, hogy a testnek a felépítése lugos természetű. All body secretions should be 7.2 or greater. Mindenfajta kiválasztott testnedv 7,2 vagy a fölött kell, hogy legyen, lugosabb kell, hogy legyen. Any pH below 7.2 is an indication of latent tissue acidosis. Bármifajta 7,2 alatti érték mutatja, hogy már bekövetkezett ez a bizonyos lappangó szöveti elsavasodás. And for the doctors here, they know that this term, latent tissue acidosis, or to medical technicians, this condition of latent tissue acidosis is not taught at any university in the world. Azt pedig a jelenlévő orvosok nagyon jól tudják, hogy ezt a bizonyos szakifejezést, hogy látens szöveti elsavasodás, ez sehol a világon nem képezi részét a tananyagnak az orvosi egyetemen. This is, I think, one of the most important things that I share. Ez szerintem az egyik legfontosabb információ, amit én így át tudok adni. When we are dealing with diabetes, Például, hogyha cukorbajjal and van dolgunk, blood sugars are high, amikor a vércukor magas, urine pH is low. akkor a vizelet pH-ja mindig alacsony. Okay, when we raise alkalinity Amikor of the tissues, blood and tissues, we force alkalinity in the blood, which then the blood forces out into the tissues. Urine pH goes up, blood sugars go down. Tehát amikor pedig elérjük azt, hogy forszírozzuk a szervezetben, tehát a lugosságot fokozzuk azáltal, hogy bejuttatunk lugos anyagokat, akkor először a vérnek a pH-ja is vissza fog menni, és azt látjuk, hogy a vércukor szintje csökken, és a vizeletnek a pH-ja pedig megnő. So the first foundational principle, the human body is alkaline design. The second principle, all body functions are acidic. Tehát míg az első alapvető elv az volt, hogy a szervezet lugos természetű, lugos felépítésű, ugyanígy a második alapvető elv az az, hogy az összes testműködés, a szervezet összes működése savas. Diet produces acid. Az étrend savakat visz be. To a lesser or greater degree. Többé-kevésbé. Metabolism creates acid. Az anyagcsere mindig savas. To a greater or lesser degree. Többé-kevésbé. If you are exercising, you create more acid. Hogyha az ember edz, akkor több sav jön létre. When you're sleeping, you're creating less acid. Amikor pedig alszunk, akkor jóval kevesebb sav képződik. So all functions, from the beating of your heart to even your thoughts. Tehát az összes funkció, a szív dobogástól kezdve még a gondolkodási folyamatokig is. So all thinking creates acids that could be harmful to health. Tehát maga a gondolkodási folyamatok is tulajdonképpen savas végtermékeket hoznak létre, ami károsíthatja az egészségedet. So maybe we should have less thoughts. Lehet, hogy egy kicsit kevesebbet kellene agyalni. There is a correlation between someone who's having lots of thoughts from an emotion, let's say, worry. Tehát van egy ilyen összefüggés, hogyha az ember nagyon sokat agyal, nagyon sokat gondolkodik, de aggódik valamiért. These acidic thoughts of worry, fear, anger can lead to a thought attack or a heart attack. Tehát akkor ezek a dolgok, hogyha az ember például nagyon fél, vagy nagyon aggódik, vagy nagyon negatívan gondolkodik, akkor ez egy olyasmihez vezet, amit én úgy nevezek, hogy gondolatroham, ami megelőzi a szívrohamot. Most of those individuals who go to the emergency room because of a heart attack, tehát a legtöbb olyan ember, aki bekerül az intenzívre szívrohammal, 80% or greater, körülbelül 80 vagy annál is több százalékok, was from a thought attack first. Először egy gondolatrohamot szenvedett el. Okay. So the last 40 years, tehát az elmúlt 4 évben, I've been researching the effect of one's lifestyle and diet and how it impacts the blood and the acid-alkaline balance of the body. Azt vizsgáltam, hogy az étrend és egyáltalán az életstílus hogyan hat a testre, és hogyan befolyásolja ezt a bizonyos lugos felépítést, hogyan tolja. Which makes my research quite unique.
ami a kutatásaimat eléggé egyedülállóvá teszi. You tell me what you're eating, and I will tell you what disease you will have. Tehát megmondod, hogy mit eszel, én meg megmondom, hogy milyen betegséged van. And I will tell you the symptoms. És még a tüneteket is elmondom. I look at one drop of blood, I will tell you where you're at, and I will tell you within 6 to 12 months what you're going to be expressing in the form of symptomologies. Tehát egy csepp vért megnézek, ami tőled származik, és talán meg tudom mondani, hogy most hol tartasz, és hogy mik a kilátásaid tünetek tekintetében a következő 4-6 hónapra. I don't know if you know this gentleman, Tony Robbins. Nem tudom, hogy ismeritek ezt a fiatalembert, Tony Robbins. He's a motivational speaker. Ő egy ilyen motivációs tréningeket tartó előadó, jól ismert. Tony had cancer, brain cancer. A Tonynak agydaganata volt, agyrákja. Pituitary tumor. Egy tumor. Yeah. You can see what he's eating there is broccoli. Látszik, hogy mit fogyaszt itt, mi van előtte? Brokkoli. Now, I don't know what you had for breakfast, but that's what I had for breakfast. Nem tudom, hogy ti mit reggeliztek, de én ilyesmit. And we now have university studies that show that broccoli not only prevents cancer, but will reverse cancer. És vannak olyan tanulmányok most már, egyetemekről származó tanulmányok, amelyek azt bizonyítják, hogy a brokkoli nem csupán megelőzi a rákot, hanem még vissza is fordíthatja. So part of our treatment is not just infusing alkalinity into the bloodstream. Tehát a kezelésünknek nem csupán az a jellege, hogy bejuttatjuk ezt a szódabikarbona oldatot a szervezetbe infúzióval. By using sodium bicarbonate, but by using foods that also support the alkaline design of the body. Hanem egyúttal azt is figyelembe vesszük, hogy olyan ételeket egyenek a betegeink, amelyek elősegítik a lugos állapot visszaállítását. The proanthocyanidins and the icanthocyanids in broccoli are antioxidants, and antioxidants are antacids that neutralize the acids of diet and metabolism. Olyan speciális anyagok találhatók a brokkoliban, amelyek tulajdonképpen sav lekötő hatásúak, vagy sav közömbösítő hatásúak. So for all cancerous conditions, tehát mindenféle rákos állapot kialakulásához, all of our patients, and even diabetics, for all health challenges. Tehát mindenféle ilyen rossz egészségi állapotnak a kezeléséhez. Our patients can eat as much as they want and as often as they want. Annyit tehetnek a mi klienseink, amennyit csak akarnak, és ahányszor szeretnének. If they follow two rules. Hogyha két szabályt betartanak. The first rule, the food has to be green. Az első, az ételnek zöldnek kell lennie. The second rule, it has to be liquefied. A második pedig, hogy folyós állapotúnak kell lennie ennek. Or juiced. Vagy kifacsart lének. Yeah. So, you know this famous basketball star? Van ez a híres kosárlabdajátékos, sztárunk. Shaquille O'Neal. O'Neal. 7 foot, what is he? 7'1", 7'2". When he came to me as a patient, 330 pounds. That's in kilos. That's 165 kilos. Igen, tehát amikor eljött, tehát látszik, hogy egy jó nagy darab gyerek, de amikor eljött hozzám, mint beteg, akkor olyan 160 kiló volt már. His contract calls that he has to be under 300 pounds, or he has to be under 150 kilos. Tehát a lényeg az, hogy a szerződésében előírták neki, hogy nem lehet a testsúlya több mint 150 kiló, és ezért jött el. Here's a big man with lots of muscle. Yeah, itt ez a nagy ember a rengeteg izmával. Where am I going to get my protein if I don't eat animals? Azt mondja, hogy Jézusom, hogy fogom a fehérje bevitelemet megoldani, hogyha nem ehetek állati fehérjét? I say you're going to eat like a horse and a cow. Mondtam neki, hogy semmi probléma, úgy fogsz táplálkozni, mint egy ló vagy egy tehén. But if I eat like a cow and a horse, won't I be weak and tired and have no energy? De érvelt ez ellen, hogy azt mondja, hogy ha én ezeket eszem, mint egy ló vagy egy tehén, akkor nem lesz energiám, teljesen legyengülök. Just the reverse. De nem, pont ellenkezőleg. He had more energy. Több energiája lett. You see? And it was more sustainable energy. És ez az energia tartósabban, kiegyensúlyozottabban volt. Rather than going up and down throughout the day. Mint hogy így ugrándozzon az energiaszint fel
hanem így fölment szépen fokozatosan, and stay sustained for many hours. és megmaradt ugyanazon a szinten sok órán keresztül. So I put him on broccoli and spinach and celery and cucumbers. Úgyhogy amit kapott, az mindenféle ilyen jó zöldség volt, brokkoli, zeller, uborka, spenót. And one of my favorite, which you can eat as many as you'd like. És egyik kedvencem, amit bárki megehet, és én nagyon szeretem. And that is avocado. Az az avokádó. Yeah, avocado. Yeah. 3, 4, 5, he was eating 8 to 10 avocados a day. Hát normális embernek 3-4 megtesz egy nap, de ő olyan 8-10-et bekanalazott. And then he started drinking this green drink. Anybody have a green drink? És aztán elkezdte a zöld italt is inni. Van valakinél egy zöld ital? Na, hagyd nézzük. So he started drinking grass. Elkezdte a füveket inni. Not smoking it, but drinking it. Nem szívni, inni. So none of this. Man. Nem ez volt. Yeah, but he was drinking, right? Inni. Yeah. Oh, sorry, I just about had some. Bocs, majdnem belekóstoltam. Yeah. So what we are treating then as doctors are effects rather than cause. Tehát amit kell itt csinálnunk az az, hogy meg kell vizsgálnunk az okokat, és nem pedig csak a következményeket. I was at the hospital today. Ben voltam ma egy kórházban. And I looked in on some of the other patients in the hospital. Megnéztem másokat is. And it was breakfast time. És éppen reggeli idő volt. And I couldn't believe I would be in the hospital too if I was eating what they were serving. Hát az igazság az, hogyha nekem is azt kéne ennem, amit ott felszolgáltak, akkor én is most már kórházban lennék. This has to change. Ennek változnia kell. You cannot build healthy blood. Az ember nem tud egészséges vért létrehozni. Build a healthy body. Nem tud egészséges testet, szervezetet létrehozni. On cow's milk, on coffee, tehéntejjel, kávéval, or animal meat. Például vagy húsokkal. It just doesn't work. Ez csak egyszerűen nem működik. Yeah, so I will show you some blood pictures, okay? Mutatok egy pár vérképet, so vérről készült képet. Understanding this cause and effect relationship. A lényeg lenne megérteni ezt a bizonyos ok-okozati összefüggést. So unfortunately, some of us are in this type of lifestyle. This is what happens in the United States. Tehát az a probléma, hogy a jelenlegi életstílusunkkal például ez történik az Egyesült Államokban is. They go from an acidic bottle. Elindulunk egy comis üvegtől, ami már savas dolgokat tartalmaz. To a very strong acid called Pepsi or Coca-Cola. És folytatjuk a Pepsi-Colával, meg a Coca-Colával, ami rettenetesen savas. And then it goes from one acid to another acid, beer. Egyik savtól a másikig megyünk, tehát a sörre térünk át. And then they end up in the hospital on an IV, right? És utána ott van szépen az infúzió. This doctor must be mad. Sorry. That's my mad scientist picture. Ja, igen, ez az őrült tudós kép Dr. Youngról. Kedves kép. So here, in the one disease, there are 7 stages. Tehát ez ebben a bizonyos elméletben, hogy egyetlen egy megbetegedés létezik, nem zárja ki, hogy több stádiuma létezik annak a megbetegedésnek. The first stage of acidosis is enervation. Az első stádium az gyakorlatilag ilyen alacsony energiaszint, enerváltság. The second stage of acidosis is sensitivities or irritation. A második pedig az, hogy ilyen irritációk, allergiák keletkeznek. Now, we can reverse 100% of the time all allergies. Az összes allergiát teljesen el tudjuk mulasztani mindig 100%-ban. Whether they be food or whether they be environmental. Mindegy, hogy ilyen környezeti ártalmakra allergiás az illető, vagy valamilyen ételre. This is very, very simple. Ez baromi egyszerű. Any skin eruptions are a result of acids being eliminated through the skin rather than through normal urination. Bármifajta kiütés, amit látunk a bőrön, az csak annyit jelent, hogy a szervezet a bőrön keresztül próbálja kiválasztani azokat a savakat, amit normálisan már nem tud másképp. Phlegm or catarrh is third stage acidosis. Ez micsoda? Gyulladás? Váladékozás? Hurut, köszönöm szépen. Jó, tehát a hurut. Igen, az a harmadik stádium. This is the body secreting alkaline buffers to neutralize the acid in order to protect healthy tissue. Ez azt jelenti, hogy a szervezet megpróbál ilyen lugos testnedvekkel védekezni a savak ellen, és így ezt kiválasztani. Does Hungary have cases of fibromyalgia, lupus? Magyarországon ismerünk ilyen lupuszos eseteket?
Maybe conditions related to spirochetes, which is another issue, but I don't have time I can talk about, called Lyme's disease. Lyme-kór. Yeah, these are all acidic conditions which I referred to as stage 4 acidosis. Ezek mind ilyen elsavasodott állapotok, amelyekre úgy utalok, hogy acidózis savasodásnak a következménye. Remember, when we're in body warming, due to overacid, what happens to tissue? Tehát emlékezzünk csak vissza, hogy mi történik akkor, amikor a szervezet... It transforms into bacteria. Tehát a szervezet, amikor ezt a felmelegedést átéli, mivel túl sok sav van, Do we reverse the Lymes by using antibiotics to kill the bacteria? Tehát ez a kérdés, hogy például egy Lyme-kórt meg lehet-e fordítani úgy, hogy az ember antibiotikumokat ad? This does not work. Sajnos nem. With this science, this will put an end to the use of antibiotics. Ez a fajta új biológia, amiről beszélek, ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy beszüntetjük majd, hogy nem az antibiotikumok használatát úgy, hogy vannak. So rather than anti-life, we have a process to reestablish alkalinity through hyperalkalization so that tissue can be restored and toxic waste products or biological forms can be then eliminated from the body. Tehát az a lényeg, hogy ugye az antibiotikum az azt jelenti, hogy anti-élet, és ahelyett, hogy ezzel élnénk, ezzel az eszközzel inkább visszaállítjuk a szervezetnek a lugosságát, és ezzel megerősítjük, és ezzel képessé tesszük arra, hogy kiválassza azt onnan belülről, aminek el kéne távoznia, és így helyreáll az egészség. The beauty of this is there are no negative side effects from hyperalkalization. A gyönyörű ebben a dologban az, hogy nincs semmifajta mellékhatás annak, hogyha a hiperlugosítást csináljuk. As doctors, we know the negative side effects of antibiotics. Ugyanakkor orvosként tudjuk, hogy az antibiotikumnak számos mellékhatása van. Especially long-term use of antibiotics. Különösen, hogyha hosszú távon használjuk őket. So, catarrh, which is stage 3, stage 4 inflammation, dealing with any aches, pains, arthritis, these are resolved through this hyperalkalization process. És tulajdonképpen, ha megnézzük, hogy ez a hullatos állapot után a 4-es típusú, ezek a különböző gyulladások, fájdalmak, ízületi gyulladás, ezek mind visszafordíthatók. Stage 5 acidosis can be seen under MRI, PET scans, in some cases X-ray, where we actually see calcifications of acidity. Uh-huh. Tehát azt mondja, hogy ez az ötös stádiuma az elsavasodásnak, az nagyon meg lehet figyelni különböző módokon, röntgensugárral, meg egyéb módokon, hiszen ilyen megkeményedett szövet darabokat látunk. So if we have any oncologists in the room, hogyha van itt onkológus, the question is what comes first? The calcifications? Tehát az a kérdés, hogy mi jön előbb? Előbb jön a kalcifikáció? Or the tumor? Vagy pedig a tumor? If we are seeing calcifications on the breast or in the brain, hogyha látunk különböző kőképződést az agyban, vagy pedig a mellben, these are the way in which the body protects itself from excess acidity. Így próbál a szervezet védekezni a fölösleges vagy túlzott savasság ellen, köveket hoz létre. Calcifications of the breast always precedes tumor formation. Tehát mindig, amikor köveket, csomókat látunk a mellben, az mindig megelőzi a rákos állapotot. And calcifications where they may be found anywhere in the body, such as in cataracts, in the eye, the brain, the breast, the lung, the liver, the bowels or the reproductive organs. Teljesen mindegy, hogy hol vannak ezek a kövek az agyban, a szemben, a tüdőben, a májban, az epében, vagy pedig a reproduktív szervekben. What precedes the calcification is dietary and metabolic acid. Ami ezt a bizonyos kőkialakulást megelőzi, az mindig az anyagcsere miatti sav terhelés. And further evidence that the body is in latent tissue acidosis. És egy további bizonyíték arra, hogy a szervezet a látens szöveti elsavasodás állapotában van. And seeing deficiencies in alkalinity in the urine and the saliva pH. És látjuk azt, hogy a nyál és a vizeletnek a pH-ja már alacsony, tehát nem megfelelő. And a possible increase
such as found in compensated acidosis in blood pH. És azt is láthatjuk, mint például a kompenzált acidózis esetében, hogy a vérnek a pH-ja viszont már magasabb, mint a normális. In the condition of atherosclerosis, például a csontritkulás esetében, this is further evidence of the body protecting itself az érelmeszesedés esetében from dietary and metabolic acid. És azt látható, hogy ezek a lerakódások azért jönnek létre, mert a szervezet így védekezik az elsavasodás ellen. In the case of hypercholesterolemia with an increase of total cholesterol or an increase in low density lipoprotein. Tehát látjuk ugyanezt látjuk a koleszterin színnek a növekedésével, amikor mindegy koleszterin érték növekszik, vagy amikor csak az egyik, az pedig az alacsony this is koleszterin. an indication of acidosis. Ez is az elsavasodásnak egy mutatója. Cholesterol is not the problem, nem a koleszterin a probléma, but the body's solution to neutralize and buffer acidity. hanem éppen, hogy a szervezetnek a megoldása arra, hogy tudja pufferelni, hogy tudja tárolni, vagy hogy tudja közömbösíteni a túlzott savat. The continued acidic lifestyle and diet, if not changed, will lead then to stage 5 acidosis or atherosclerosis and artery blockage leading to heart attack or stroke. Tehát ha az ember nem változtat az életstílusán és folytatja azt a savasító életmódot, amit eddig is csinált, akkor azt látjuk, hogy érelmeszesedés lesz, az erek megkeményednek, és ez érelzáródáshoz, majd pedig szívinfarktushoz vezet. If it continues, it goes to acidosis, goes to ulcerations. Aztán mindenfajta üszkösödés. And degeneration. Fekélyesedés lesz, és leépülés, szövetpusztulás. MS, ALS, Parkinson's, cancers. Parkinson betegség, ez a szklerózis multiplex. Osteoporosis. All of these are conditions of the body trying to reestablish its alkaline design, and the effects are these conditions. És tulajdonképpen a szervezet még ekkor is próbálkozik azzal, hogy valahogy helyreállítsa az eredeti lugos jellegét, de ez már nem sikerül. So when I said this 20 years ago, amikor én ezt mondtam 20 évvel ezelőtt, I say it now, és most is mondom, there is only one sickness and one disease, hogy egyetlen egy megbetegedés, egyetlen egy betegség létezik csak, and that's the overacidification of the blood, then tissues due to an inverted way of living, eating and thinking. És ez nem más, mint a szervezetnek, a vérnek az elsavasodása, azért, mert az ember tehát felborult az egyensúly az étkezésben, az életmódban és a gondolkodásban is. We see this in the macro world, such as here I have some of our organic grapefruits biologically transforming. Tehát itt van például, ezt látja az ember a kinti világban, tehát nem csak a szervezeten belül, itt van például 2 grapefruit, amit mi termesztünk, és látjuk, hogy ez hogy alakul át biológiailag. From a healthy state to an unhealthy state. Egy egészséges állapotból egy már beteg állapotba. Such as in this case we could relate this to expressions on the surface of the skin. Ugyanezt látjuk a bőrfelületen is, amit az előbb a grapefruittál. To conditions of the lung from a smoker. Ugyanezt látjuk a dohányzás esetében egy dohányosnak a tüdejében. And we can see very much the acid crystallizations. Látjuk a kikristályosodott savakat. As the way the body tries to protect itself. Amint a szervezet próbál valahogy védekezni. From the acidic toxins from smoke. A savas mérgektől, amelyek a füstből kerülnek a szervezetbe. Cigarettafüstből. Because of time, I will just touch on a few thoughts on cancer and my work there. Mivel időszűkében vagyunk, csak egy néhány gondolatot így érintőlegesen a rákkal kapcsolatban, és hogy én mit végeztem ezzel kapcsolatban. Current medical science is trying to find the cause and the cure of cancer by focusing on the genetics or the DNA and on the cell itself.
Tehát jelenleg az orvostudomány egy olyan úton van, ahol próbálja megtalálni a ráknak az okát, meg a gyógyítását is, úgyhogy megnézi a genetikus vonalat, megnézi a DNS-t, és ezáltal próbál valahogy közelebb jutni az igazsághoz. I would suggest to you that cancer is not a cell, but it is actually a poisonous acidic liquid that affects the cell, giving rise to a cancerous cell rather than a cancer cell. Tehát a helyzet az úgy néz ki az én véleményem szerint, hogy nem úgy van ez, hogy vannak egyszer csak ráksejtek, hanem úgy van, hogy van egy savas, elsavasodott állapot, és az a környezet, ami körülveszi a sejteket, azok befolyásolják rosszul a sejteket, és ebből alakul ki egy ilyen savas, rákos állapot. So in the condition of a cancerous state, the focus is on the fluids of the body, not the cell itself. Tehát nem megyünk semmire azzal, hogyha csak a sejtekkel foglalkozunk, hanem a savas test folyadékokkal, ami körbeveszi a sejteket, azzal kell foglalkozzunk. And that's why we have such a high success, over 90% reversal on an array of different cancerous conditions. És pontosan ez magyarázza ez a megközelítés, hogy miért van olyan jó sikerarányunk, több mint 80%-os a mindenfajta típusú ráknak a visszafordításában. So a cancerous condition is not a localized problem that metastasizes. Tehát nem arról van itt szó, hogy ez egy helyi probléma a rák, mert úgy értem, hogy az egy bizonyos helyen a szervezetben megjelenő probléma. A cancerous condition is a systemic acidic condition that localizes then to the weakest parts of the body. Hanem arról van szó, amit már elmondtam, hogy a teljes szervezet el van savasodva, és az ott ütközik ki, ahol a szervezet a leggyengébben tud védekezni. The tumor formation is the body's attempt to encapsulate spoiled cells to protect healthy tissue. És a tumorképződés nem más, mint a szervezetnek egy védekező mechanizmusa, hogy körbe vegye valahogy egy ilyen szinte betokosodjon az a rész, ami már el van rohadva szó szerint. And is very much the way in which the body protects itself. És ez semmi más, mint a szervezeti védekező mechanizmusa. From cells that spoil and produce acids that can spoil other cells. Annak a folyamatnak a megállítása, hogy vannak rohadó sejtek, amelyek más sejteket megfertőznek, és aztán ez a folyamat, hogy ne terjedjen túlságosan ki. Much like taking a spoiled apple. Nagyon hasonló ez ahhoz, hogy az ember vesz egy rohadt almát. A rotten apple and putting it in a bushel of healthy apples. Aztán beleteszi egy nagy tál rendes, még egészséges alma közé. The acids from the apple will spoil all the rest of the apples, and there's a chain reaction. Tehát ez gyakorlatilag egy láncreakció, amit meg tudunk ilyenkor figyelni. A rohadt almából származó savak megfertőzik gyakorlatilag a többi almát is, és ez így elterjed az egész tálban. The body intelligently stops that process. A test intelligens módszere ennek a folyamatnak a megállítására. Through the formation of fibrin monomers which crosslink. Különböző olyan szövetek, olyan szövetvédő hálónak a létrehozása, forming the tumor. Amely végül egy tumort alkot. A scientist in 1912, Alexis Carrel 1912-ben, egy tudós volt. He removed a minute piece of heart muscle from an unhatched chicken embryo. Kivett egy csirke embrióból, annak is a szívizmából egy kis részt. He put it in a Pyrex flask of his design. És belerakta valamibe, nem tudom mibe, valaki ezt tudja esetleg? And every 48 hours he changed the fluids. És minden 48 órában kicserélte a folyadékot. Putting in the proper alkaline minerals. Beletette ebbe a folyadékba a megfelelő lugosító ásványanyagokat. And when he stopped this after 20 years, the heart died. És amikor ezt leállította 20 év után, akkor ez a szívizom darab tehát elpusztult. The secret on Carrel's chicken heart surviving for 20 years lies in the knowledge that the cell is only as healthy as the fluids it's bathed in. És ebből az volt a következtetés, hogy ez a csirke szívnek a túlélése 20 éven keresztül abban a tudásban gyökerezett, hogy a sejt csak annyira egészséges, amennyire az a folyadék, amiben lebeg. This is early documentation of my theory of alkalization. Ez egy nagyon korai dokumentációja annak a fajta elképzelésnek, amit én lugosításnak nevezek manapság.
Later, Otto Warburg, who received the Nobel Prize in Medicine in 1932, Otto Warburg, aki 1932-ben kapott Nobel-díjat, orvosi Nobel-díjat, suggested when the pH is wrong, azt mondta, hogy amikor a pH rossz, oxygen falls, az oxigénszint esik, cells respire in an anaerobic environment by fermentation, giving rise to increased acidity. Akkor a sejtek úgy próbálnak lélegezni, hogy egy oxigénmentes környezetben tehát gyakorlatilag rohadás által próbálnak megmaradni. So cancer is a result of an acidic environment. Tehát ebből az következik, hogy a rák az semmi más, mint egy savas környezetnek a végterméke. And can very much be prevented or reversed. Nagyon is megelőzhető, vagy nagyon is visszafordítható. Through an alkaline lifestyle and diet. Hogyha az ember lugosító életmódot folytat és lugosító ételeket eszik. Here are some serological samples of blood. Itt van egy pár vérminta. These are healthy red blood cells. Ezek egészséges vörös vértestek. They're round, they're even in color, even in size, even in shape. Tehát teljesen szimmetrikusak, világosak, tündökölnek úgymond, és nincsenek összetapadva, kerekek, és jól néznek ki egyáltalán. This is the blood of a cancerous condition. Ez pedig egy rákos állapotban a vér. Here we see the beginning of a tumor formation. Itt pedig egy tumor kialakulásának lehetünk a tanúi. Incorporating a white blood cell. Vannak benne fehérvérsejtek. Yeast cells. Vannak benne élesztősejtek. In a fibrin net. És egy ilyen szövet védőháló keletkezik. Metabolic and dietary acids coat the red blood cells. A savak veszik körbe. Causing red blood cells to stick together. A vörösvértesteket, amelyek így aztán összeragadnak. This is a very visual test. Ez nagyon-nagyon vizuálisan látható dolog. And should be done first before any other testing. És ezt kell csinálni legelőször, mielőtt még bármi egyebet tennénk. From here we can do other testing and examinations to determine the condition of that particular organ or gland. És innen kiindulva tudunk további teszteket végezni, hogy lássuk annak az adott szervnek vagy mirigynek az állapotát, vagy jobban meg tudjuk vizsgálni. Using the PH Miracle whole body plan. Tehát, hogyha a PH-csoda teljes szervezetre vonatkozó módszerét alkalmazzuk. In a condition of breast cancer as the localized area, but metastasized to other areas of the body. De azt látjuk például egy mellrák esetében, hogy van egy helyi probléma, de ez kiterjed a testnek a többi részére is. These are the first serological samples of the blood with acid crystals and the grouping or symplastism of the blood. És látjuk ezeket a jellemző dolgokat, össze vannak tapadva a vörösvértestek, és ott vannak a kikristályosodóban lévő savak. And then 90 days later, from a cancerous condition to no cancer. És hogyha az ember követi a PH-csoda programot, akkor látja az első állapotból egy olyan 90 nap múlva lesz egy teljesen egészséges állapot. Using diet, lifestyle and hyperalkalization treatments. Tehát, hogy az ember a megfelelő életmódot, étrendet követi, és ezt a bizonyos hiperlugosítás módszert alkalmazza. Here is the PET scan of metastatic cancer. We can see cancer throughout the vertebrae. Látunk itt egy ilyen szkenneléssel tehát létrehozott felvételt, hogy a rák az tulajdonképpen elterjedt már a szervezetben. In the liver. Gerincrák. In the liver. Aztán several spots in the lung. Látunk a tüdőben foltokat. The clavicle. We see the ribs. Látunk a bordákon, kulcsonton. And in the pelvis. Medencecsonton is. This is in March 28, 08. Tehát ez 2008 március. After receiving chemotherapy of carboplatinum. Miután kemoterápiát kapott az illető. And I think one other chemotherapy drug. És kemoterápia, tehát valami más kemoterápiás gyógyszert is. Very little change from March to May as it pertains to the spine here.
Tehát elég kevés a változás, hogyha megnézzük a különböző területeket, amit az előbb is végignéztük. Tüdőben ott van, and also the pelvis. És a medencecsontnál is ott van még. This patient came and és a gerincnél. To the PH Miracle Living Center. Eljött hozzánk ez az illető a PH-csoda életmód központba. We put him on the hyperalkalization program. A hiperlugosító programra rátettük. The diet. Követni kezdte azt az étrendet. As outlined in chapter 11. Well, you have a book here? Ami a 11. fejezetben is benne van. So chapter 11 in the PH Miracle for Weight Loss. Ez pedig a PH-csoda fogyás könyv. So we call this the PH Miracle for Cancer right now. Most úgy nevezhetnénk, hogy a PH-csoda a rákra. What works for weight loss and weight gain also works for diabetes and cancer. Hisz ugyanaz, ami működik a testsúlynál, az működik a rák esetében is, illetve működik a cukorbaj esetében is. It also works for smoking cessation. Whatever the condition is. Teljesen mindegy, hogy mi a baj. If you want to cure cancer or you want to lose weight, it's the same protocol. Ugyanaz a protokoll, hogyha az ember például szeretne a testsúlyából leadni, vagy pedig szeretné a rákot visszafordítani. One sickness, one treatment. Azt mondja, hogy egy betegség létezik, ennél fogva aztán egyetlen egy kúra van. Here's 3 months later. Ez pedig nálunk eltöltött 3 hónap után. This is after using the PH Miracle protocol. Miután a PH-csoda protokollt alkalmaztuk. And here's the blood profile. És itt a vérkép. From an acidic state to an alkaline state. Amikor megvolt az átmenet a savas állapotból a lugos állapotba. We see a significant reversal of cancer in the spine. Látjuk, hogy eltűnik szinte a rák a hátgerincből. To here. Innen ide. No cancerous conditions in the pelvis. Látjuk, hogy nincs rákos daganat már, vagy rákos sejtek nincsenek már a medencecsonton. Lung or liver. Aztán látjuk, hogy a májban sem, illetve a tüdőben sem. This is what we call a PH miracle. És ezt nevezzük PH-csodának. Here are 2 type 1 diabetics. Itt van 2 egyes típusú cukorbeteg gyerek. The youngest boy here, Gabriel. A fiatal Gabriel. 6 years old. 6 éves. Nathan, 9 years old. És Nathan pedig 9 éves. Type 1 diabetes. Mind a ketten egyes típusú cukorbetegek voltak. What did the blood look like? Hogy nézett ki a vérük? Okay, where are the problems? Itt vannak a problémák. We have oxalic acid. We have crystals. Oxásav, kristályosodva. We have sugar crystals in the bloodstream. Cukorkristályok benne a véráramban. These are evident throughout the entire serological sample. Ez látszik az mintában mindenütt. And cannot be mediated by taking insulin. És ezt nem lehet úgy megoldani, hogy az ember inzulint fecskendez be. This is why diabetics don't die from diabetes, they die from heart disease and other conditions. És ez a magyarázat annak, hogy a cukorbetegek nem magával a cukorbetegségbe halnak bele, hanem valami más megbetegedésbe, a szívbajba és egyebekbe. But what I discovered was quite significant. De amit felfedeztem, az meglehetősen jelentős. The diabetes does not begin in the pancreas. Hogy nem a hasnyálmirigyben kezdődik a cukorbetegség. Diabetes begins in the small bowel. Hanem a vékonybélben. And diabetes precedes the congestion or damage to the small intestine due to ingestion of animal protein. És tulajdonképpen az történik, hogy megsérülnek a bélbolyhok a vékonybélben, mielőtt bármifajta cukorbetegség kialakulhatna. So it's important to understand that we have a double loss of base when we eat chicken, pork, fish, turkey, lamb. Tehát jó, az ember tudja, hogy duplán is veszíthet azzal, hogyha állati fehérjét, állati húsokat eszik. For every molecule of acid that is produced, uric acid, sulfuric acid, for phosphoric acid, nitric acid, we lose 2 molecules of sodium bicarbonate. Tehát amikor az ember állati fehérjét eszik, akkor minden egyes savas melléktermékre, különböző savak, amik képződnek ilyenkor, két molekulányi, tehát minden egyes sav molekulára 2 molekulányi
szódabikarbóna. So what preceded the diabetes in children, or what precedes diabetes in children, is constipation of the bowel due to ingestion of animal protein. Tehát ami például a gyerekeknél a kialakuló cukorbetegséget megelőzi, az ilyen elzáródások a bélben, és ez pedig az állati fehérjék miatt van. Now these two cases we followed now for a year and a half. Ezt a két fiút már 2,5 éve nézzük. And when we began testing blood insulin, there was no blood insulin after eating carbohydrate. Amikor pedig elkezdtük nézni még a kezdetén, hogy mi történik, amikor szénhidrátot fogyasztottak, akkor láttuk, hogy a vérükben nincs inzulin. So the pancreas was not secreting any insulin into the bloodstream. Semmi inzulin nem választott ki a hasnyálmirigy a véráramba. Now that's been reversed. Ez pedig most már teljesen rendbe jött. There is a cure for type 1 diabetes. Van kúra az E1-es típusú cukorbetegségre. You don't know this though. Bár az ember erről nem nagyon hall. This is not good news for big business. Ez a nagy gyógyszergyárak számára lehet, hogy nem olyan jó biznisz. But it's good news for two diabetic children that they do not have to be diabetic. De a két gyereknek annál jobb hír, hogy nem kell egész életükben cukorbajosként élniük. And they are no longer on insulin. Nem kell, hogy inzulint kapjanak már. And they can now eat carbohydrate. Most már szénhidrátokat is ehetnek. And their blood sugars stay under 90. I don't know what your ranges are. That's 90 alatt marad a vércukorszintük. Nem tudja, hogy Magyarországon ez hogy van bekalibrálva, de a normál tartományban van a vércukorszintjük. But the correlation between diabetes and the bowel is significant. De a cukorbetegség és a belek közötti összefüggés az nagyon-nagyon fontos. This is a year later on Gabriel. Ez egy évvel később Gabrielnek a vére. The serological samples of live blood from here. Innen ide jutottunk. No indication of the bowel is clear. Semmi probléma nem látszik már. All of my treatments incorporate reestablishing the alkaline design of the entire alimentary canal. Minden olyan kezelés, amit én alkalmazok, az arra irányul, hogy visszaállítsam az egész emésztő rendszernek a lugosságát. The basic protocol, az alapvető protokoll, I refer to as the COWS plan. Úgy nevezzük, hogy tehén program, ami az angol szó összerakásból áll. This is an acronym. Ez egy rövidítés. Referring to chlorophyll. Klorofil a C. Increased oil and oxygen. Aztán megnövelt olaj és oxigénbevitel, az O. Hyperalkalizing with alkaline water. A hiperlugosítás a lugos vízzel történik, az a W. And anywhere from 20 to 25 grams of sodium chloride. És 20-25 gram só. And up to 25 to 50 grams of sodium bicarbonate. És 25-50 gram szódabikarbóna per nap. Show you the live blood. Az élő vércsepp. Of one of my patients where I was able to catch some of this biological transformation or pleomorphism. Tehát amit én úgy nevezek, hogy pleomorfizmus, tehát biológiai átalakulás, az egyik páciensemnek a vérében ez elég jól látszik, hogy ez hogy történik. Here we see Filamentous bacteria. Itt egy baktérium. Using CPR testing anthrax. Here we see what are called codocytes. Hematology would call these codocytes, and we see the biological transformation from a anthrax-like bacteria into a blood cell. Hát azt mondja, hogy egy ilyen anthrax baktériumból gyakorlatilag látjuk az átalakulást vérsejté. The reverse, coming out of the blood cell, és az ellenkezője, comes the bacteria. Kijön a vérsejtből a baktérium. This is where bacteria is born. It's born in and out of body cells. A testsejtekből születnek meg. And it can go back or forth. Tehát ez így is úgy is oda-vissza működhet. This is conducive to the pH of the environment. Ez attól függ, hogy milyen a pH-ja a környezetnek. The more acidic the patient,
Minél savasabb a páciens, the more we see these biological transformations. annál több ilyen átalakulást látunk. The end result that I have documented is the potentiality for an infectious condition based upon a change in an environment moving towards a more acidic environment, giving rise to bacteria, yeast, which is always a common microform in any serious illness. Jó, tehát a végkonklúzió az, hogy tulajdonképpen amikor a szervezet savasodik, egyre savasabb lesz, akkor azt dokumentáltam le, hogy hogyan jelennek meg a gombák, penészgombák, az élesztőgombák, és hogy ezek mindig jelzik egy súlyosabb megbetegedésnek a közelettét vagy jelenlétét. Tehát különböző típusú betegségekre különböző típusú gombák, baktériumok jellemzőek. This is the nature of matter, to be able to change its form or function. Így ez az anyagnak a természete, hogy képes megváltoztatni a formáját, illetve a működését, a funkcióját is. You're probably familiar, kind of moving through here, probably changing our thoughts here, going and looking at a cholesterol for a minute. Tehát nézzük meg egy pillanatra a koleszterin szintet is. This is the landmark study that was published in the Lancet in 1986. Ez egy Lancet nevezetű újságban, illetve folyóiratban lett nyilvánosságra hozva 86-ban. This supports my theory that cholesterol is being released to prevent overacidity in the body. És ez bizonyítja az én elképzelésemet, miszerint a szervezet azért gyártja a koleszterint, hogy meg tudjon birkózni a felesleges savakkal. And this is why using statin drugs to lower cholesterol can only end in the result of what you're trying to prevent, and that is a heart attack. És azt mondja, hogy a koleszterin szint csökkentését célzó gyógyszereknek éppen ezért az a végeredménye, hogy végül az lesz, amitől meg akarta védeni a pácienst, magyarul szívinfarktus. But the pharmaceutical companies do not want the doctors to have this information. De nem biztos, hogy ezt szerették volna, hogy ez az orvosok tudomására jusson ez az információ. Because it puts an end to statin drugs. Mert ez véget vet a koleszterinra felírható gyógyszerek bizniszének. And that is evident in the continuation of this study, showing that the increase of simvastatin, pravastatin, lovastatin, you're better off just shifting your diet and lifestyle than taking these drugs in relationship to preventing coronary heart disease. És a táblázatból az derül ki, hogy ha különböző gyógyszereket szednek az emberek a magas koleszterin szintre, akkor nem sok jót várhatunk ettől, sokkal jobb az eredmény akkor, hogyha az ember az életstílusát változtatja meg, az életmódját. The best advice that a doctor then can give to a patient who has a risk for coronary heart disease is to change the diet. Tehát a megoldás az, hogyha valakinek rizikófaktorai magasak a szívkoszorúér megbetegedésre, az az, hogy megváltoztatja az étrendjét. You lower your risk significantly. Tehát ezáltal lehet jelentős csökkenést elérni rizikófaktorokban. One other thought before I leave. Még egy gondolat, mielőtt befejezném. Because in 1988, my wife Shelley and we started a company called Innerlight. 1988-ban a cégemmel együtt elindítottuk azt a céget, aminek az a neve Innerlight. It was based on this research. We developed this company to help educate, and from it we generated a line of products that would help to hyperalkalize and bring the body back to health and a state of balance. Szóval azért alapítottuk ezt a céget, hogy elkezdjünk az embereket képezni, elkezdjük tanítani, megismertetni ezeket az információkat, illetve olyan termékeket fejlesztünk ki, amivel ez a hiperrugosítás létrejöhet, megvalósítható. We take protein out of the diet. Kiszedjük a fehérjét az étrendből. From animals, and we put protein into the diet from chlorophyll. Tehát kiszedjük az állati fehérjét az étrendből, és betesszük helyette a klorofillban dús étrendet. The animals in the wild do not suffer those conditions that animals in captivity suffer. Azok az állatok, amelyek a szabadban élnek, vadon élnek, nem küzdködnek azokkal a problémákkal, mint a fogságban felnevelt állatok. Here is an example of Ryan Marcotte, who went on our program, and we had others here
just recently, there was 9 men and women, I don't know if they're here tonight, that participated in a, I don't know, was it a contest? Tehát volt egy úriember, akit itt láthatunk a képen, aki szintén a PH-csoda programot csinálta meg, illetve jelenleg is folyik egy úgynevezett verseny Magyarországon 10 résztvevővel, akik szintén a programot csinálják. Within 5 weeks, 5 hét leforgása alatt, losing anywhere from 8 kilos to 18 kilos, körülbelül 8-18 kilót sikerült fogyniuk, ők mind túlsúlyosak. Reversing and normalizing high blood sugars to normalized blood sugars. Magas vércukorértékekről visszament normál vércukorértékekre több embernél az állapotuk. And experiencing greater energy and vitality. És nagyobb életkedvük lett, nagyobb vitalitásuk lett. Here we see Ryan Marcotte, who was the finalist in a Body for Life contest. És egy bizonyos versenyen ő a fináléban ott volt, tehát elindult egy versenyen, és ott volt a végső dobogosok között. So he lost 15 kilos of fat. 15 kiló zsírt vesztett. And gained 6 kilos of muscle. És 6 kiló tiszta izmot szedett föl. In 12 weeks. 12 hét alatt. Eating grass. Füvet evett gyakorlatilag. Eating broccoli, eating spinach. Brokkolit és egyéb avocados. Avokádót. All green foods, green drinks. Csak zöld ételeket és zöld italt. You build muscle with blood. Tehát ha az ember izmot akar építeni, az a vérből lesz. You build blood. És hogyha with chlorophyll. És hogyha jó vért akarsz képezni, az arra klorofil kell. And this is why I created the product called Super Greens. És ezért fejlesztettem ki ezt a terméket, aminek Super Greens a neve. And I've seen many of you drinking this. Látom, hogy itt sokan isszák. Is it working for you? Beválik? Yes, it's working? Good. Akkor jó. Skin conditions, psoriasis. Vannak bizonyos bőrproblémák is. Here we see high white count. Látunk magas fehérvérsejtszámot. I can reverse leukemia in 72 hours. 72 óra alatt meg lehet fordítani a leukémiát. When we have high white counts, this is an indication of high acidity. Amikor túl sok a fehérvérsejt, túl nagy a savasság. No one ever has to take chemotherapy drugs for chemotherapy. Soha senkinek nem kell kemoterápiás gyógyszereket szedni. I have to start on this green diet and hyperalkalizations. El kell kezdeni a zöld étrendet, és el kell kezdeni a hiperlugosítást. And this is what happened for this woman in 30 days. Ez pedig 30 nap alatt történt a hölgy arcával, amit az előbb láttunk. The center part of the molecular structure of blood and chlorophyll are identical. Tehát a központi része a klorofilnak és a vörös és a hemoglobinnak az gyakorlatilag ugyanúgy néz ki. Interlight, for the first time I have had them release one of my concentrations of chlorophyll from barley grass. Tehát amikor először állítottunk elő egy terméket, akkor árpafűből készítettünk egy klorofil terméket. You can administer this orally. Ezt lehet szájon átszedni. Rectally. Beöntéssel. Or through an IV. Vagy pedig intravénásan. It is 100% sterile. Teljesen steril. And it does not exist in Hungary. Ez sajnos Magyarországon nem elérhető. Until now. Eddig nem volt elérhető. This is going to make a huge difference in the health of Hungarians. A magyarok egészségét illetően ez elég nagy változást fog hozni, hogy most már elérhető. I am so certain about what I'm telling you. Én annyira biztos vagyok abban, amit mondok, that this will revolutionize medicine here in Hungary. Hogy szerintem ez Magyarországon is forradalmasítani fogja az egészségügyet. And what an exciting time to be part of a health revolution. És ez egy jó idő arra, hogy az ember egy ilyen egészségügyi forradalomnak a részesévé váljon. That can not only change lives, but save lives. Nem csak megváltoztatjuk az életeket ezzel, hanem meg is mentjük. I just have one last point to cover. Egyetlen egy utolsó dolgot még szeretnék áttekinteni. That is important in my work. Ami nagyon fontos a munkásságomban. And that's the primary site for blood production. És ez az elsődleges helye a vérképzésnek. In 1952, 4 scientists did serological studies and tissue studies on rabbits and pheasants.
1952-ben 4 tudós végzett kísérleteket nyulakkal és fácánokkal. They would starve the rabbits and the pheasants. Éheztették a fácánokat meg a patkányokat. They would do autopsies. A nyulakat. They would do an autopsy to see where the concentrations of blood were coming from. Tehát felboncolták őket, hogy lássák, hogy a vérnek a koncentrációja hol a legnagyobb. They found that this to be the case that in all the rabbits and the pigeons that the concentrations of blood was coming from the bone, particularly the bone marrow. Tehát úgy látták, úgy vették észre, hogy a fácánoknál is és a nyulaknál is a csontvelőben volt a legnagyobb koncentrációja a vörös vértesteknek. From this research, we now have our current etiology that blood is produced in the marrow of the bone. És ez az a kutatás, amire az egész mostani ideológia épül, hogy a csontvelőben születnek a vörös vérsejtek. This is not the case. De hát nem erről van szó. This is a secondary effect. Ez egy másodlagos másodlagos hatás. Like rabbits and pheasants, when you're starving, blood is produced out of body cells. Ez tulajdonképpen annyi, hogy amikor éheztetjük a fácánokat, éheztetjük a nyulakat, akkor a test sejtjeiből lesznek vérsejtek. This is what happens in the treatments of cancerous conditions where the body is wasting. Ez történik egyébként a rákos betegségek kezelése közben is, amikor a test egy ilyen leromló üzemmódban működik, amikor a szövetek pusztulnak. Body cells are being broken down to produce blood cells. És ilyenkor a test ahhoz folyamodik, hogy a test sejtjeit lebontja, hogy vérsejteket képezzen belőlük. The focal point for a cancerous condition is not in the bone, it's in the bowel. A lényeg, hogy amikor egy rákos állapotot szeretnénk megváltoztatni, akkor nem a csontvelővel kell foglalkozni, hanem a belekkel. It is here, in the crypts of the intestinal villi, where blood is manufactured. Így gyakorlatilag a bélfalon lévő kis bélbolyhok között, illetve a bélbolyhoknál jönnek létre a vörös vérsejtek. This is the primary site of stem cell production. Az őssejtek is itt képződnek elsődlegesen. Coming from the transformation of the food that we eat. Egyszerűen úgy, hogy átalakul az étel, amit megemésztünk, amit megeszünk. When we have damage to the intestinal villi, amikor a bélbolyhok sérülnek valami miatt, through an acidic diet, legfőképpen egy savasító étkezési stílus miatt, especially from animal protein, és különösképpen az állati fehérje fogyasztása miatt, then we can't produce healthy blood. Akkor nem képes a szervezet egészséges vért. And if we cannot produce healthy blood, ha pedig erre nem képes, we cannot produce healthy body cells. Akkor nem lesznek a test sejtjei, a szervek sejtjei sem egészségesek. Science is now taking skin cells and through reverse transformation creating stem cells. Tehát most az a tudomány álláspontja, hogy vesz bőrsejteket, és megpróbálja ezeket átalakítani őssejtekké. We do the same thing, but with the food we eat. De mi sem csinálunk más, csupán azt csináljuk, hogy azzal az étellel, az étkezéssel végezzük ezt el, amit beviszünk a szervezetbe. The first indication of this research was released in the Journal of Cell Science. Az első ilyen típusú kutatási eredmény a sejttudomány folyóiratban jelent meg. In 2008. 2008-ban. Stem cells for regeneration found in the crypts of the small intestine. Őssejtek, amelyek regenerálják a szervezetet, ezek a vékony bélben találhatók meg. So where we have imbalances anywhere in the body, tehát hogyha bármilyen ilyen felborult egyensúlyállapot van a szervezetben, we have to first bring health to the bowels. Akkor először a belek egészségét kell helyreállítani. And so any protocol has to address this particular issue. Tehát bármilyen protokoll, bármilyen módszert alkalmaz az ember, ezt figyelembe kell venni, és ezzel foglalkozni kell. For those who are interested in my protocol for cancer, I'd be more than happy to share that with you. Tehát ha valakit érdekel, hogy a ráknak a visszafordítására milyen protokollt alkalmazok, akkor nagyon boldogan megosztom ezt bárkivel, aki megkérdezi. Or for diabetes as well. Vagy ha valaki a cukorbajra vonatkozó tudásomat szeretné
megismerni. The only caveats that would be different would be the infusion using IVs of sodium bicarbonate, 5% sodium bicarbonate. Az egyetlen különbség gyakorlatilag az, hogy intravénásan adom be a szódabikarbonát oldatban. And the concern is throwing the patient into hyperalkalosis. És gyakorlatilag ezzel az a cél, hogy hiperlugos állapotba hozzák a pácienst. But I can assure you, when you throw your patient into hyperalkalosis, your patient symptoms reverse. De mondhatom nagy nyugalommal, hogy amikor az ember hiperlugosítást alkalmaz egy páciens esetében, akkor a tünetek azok visszafejlődnek, illetve megszűnnek. You can test this theory out for yourself by going slowly. Nyugodtan letesztelheti bárki ezt az elképzelést, ezt a teóriát, úgyhogy lassan, óvatosan fog neki. Begin with oral administration of a product I developed called Four Salts, which is sodium, magnesium, potassium and calcium bicarbonate and carbonate. Ez a termék, ennek az a márka neve, hogy Four Salts, tehát 4-féle só, és magnézium, kálcium, kálium és még valaminek for oral or rectal administration. Vagy szájon át, vagy beöntéssel. Something so simple. Ez annyira egyszerű, nem? And yet so effective. És annyira hatásos. And it's right in your hands. És ott van mindenkinek a kezében. I would suggest that we have doctors here that are working with tinnitus. If they will have their patients change their diets and increase their alkalization. Tehát, hogyha itt vannak orvosok, akiknek vannak the noise in their head will magically disappear. Akkor csak annyit kellene csinálni, hogy átalakítani a pácienseknek az étrendjét, és akkor minden helyreállna. The problem's not here, it's here. A baj ez nem itt van, hanem általában lent. We clear the bowel. Kitisztítjuk a beleket. Healthy bowels. Egészséges belek. Healthy blood. Egészséges vér. Healthy brain. Egészséges agy. Healthy body. Egészséges test. You cannot start with the brain. Nem lehet kezdeni az agynál. You cannot start with the blood. Nem lehet a vérrel kezdeni. You have to start not with the bowel. Először is a But beleket what you kell. put into your mouth. És hogy mit vesz az ember a szájába. What you put into your mind. Mi az, amit befogad? Mi az a gondolat, amit befogad? Thank you for coming tonight. Nagyon köszönöm, hogy eljöttetek I hope you enjoyed our lecture tonight. Remélem, hogy élveztétek az előadást. And thank you for your participation. I look anxiously await the country of Hungary and its people to embrace this new biology and the pH miracle. És izgatottan várom, hogy ez az ország és az itt élő emberek elkezdjék követni ezt a programot, és megértsék, és elkezdjék használni. Anyway, good night and thank you. Köszönöm and God szépen. bless.